Sziasztok, itt vagyunk Izraelben, Názáretben, és akiknél foglaltuk a szállást, a vendéglátóinknak a fiával itt vagyok most, és egy nagyszerű bizonysága van ennek a fiatal srácnak, és csak akartuk azt, hogy ti is halljátok ezt a lenyűgöző bizonyságot, úgyhogy megkértem, hogy mondja el, és majd le lesz fordítva, az Andis fogja lefordítani. First of all, can you just say your name and like 2 things about yourself? So I'm Rabea from Nazareth. Így hívnak, és Názáretből származom. And my main job is tour guide. És idegenvezetőként dolgozom főállásban. Yeah. So about testimony, it's in 2014, before I was a believer. A bizonyságom 2014-ben kezdődik, mielőtt még megtértem volna. Me and the son of the pastor in our church, we decided to joke about getting baptized. So én és a gyülekezet vezetőjének a fia viccelődtünk a bemerítésen. So yeah, we started to go to church every Sunday, to the youth group, everything. Igen, szóval bemerítkeztünk, de ezt egy viccnek tartottuk, és elkezdtünk utána a gyülekezetbe járni vasárnaponként, illetve ifjúra is jártunk. And yeah, the pastor asked us if we want to get baptized, and we said yeah, of course. Amikor megkérdezett minket a pásztor, hogy szeretnénk bemerítkezni, akkor mondtuk, hogy persze. So we got baptized in the Jordan River with a big group of the church. Szóval a Jordánba merítkeztünk be, egy gyülekezetből egy egész nagy csoportot volt. And after that I never went to church again really late. Miután ez megtörtént, azután nem igazán jártam gyülekezetben. Because it was only a joke to get baptized, like I didn't really believe. Mert ez csak egy vicc volt számomra, nem nagyon érdekelt igazából. And then a year later, my grandmother, she passed away. So I was really angry at God because even though I didn't believe, I was praying sometimes like for healing, but she died. Szóval egy évvel később meghalt a nagymamám, és nagyon csalódott voltam, mert ugyan nem gyakoroltam a hitemet, nem hittem igazából, de sokat imádkoztam Istenhez, hogy ha lehetséges, akkor gyógyítsa meg, de nem így történt. És emiatt voltam Istenre dühös és mérges. So in that time I went to a really dark place, and I heard of the Ouija board, it's called, where you can connect to the death, they say, connect to the dead. Ebben az időben egy elég sötét, szellemileg sötét helyre süllyedtem, és hallottam erről a Ouija boardról, amit arra használnak, hogy szellemekkel lépjenek kapcsolatba, akár halottakkal is. So me and my cousin, we talked about doing the Ouija board. Szóval az unokatesómmal beszéltünk erről a bizonyos tábláról. And we made our own Ouija board because here you don't find it in stores. So és készítettünk egy ilyen táblát a barátommal, mert ilyet nem lehet csak úgy találni a boltokban, úgyhogy csináltunk így magunknak. And when we started to ask questions, it started giving answers. És ahogy elkezdtünk föltenni kérdéseket a szellemeknek, így kaptunk válaszokat is. And I was confused, and my cousin also was confused because we don't know what's going on. I think he's lying, like he's moving the thing with his fingers. Nagyon meg voltunk lepődve, amikor észleltük a válaszokat. Először gyanakodtunk egymásra, hogy nem mozgatja az unokatesóm az ujjával ezt a boardot, de igazi válaszok voltak.
And after a few questions we got afraid, so we threw it in the trash, we destroyed it. Úgyhogy pár válasz után eléggé beparáztunk. So, yeah, my cousin was afraid of me. He says, like, stop looking at me like that. And then he pushed me away. Az unokatesom, ahogy így elrohantunk, az unokatesom nagyon furán kezdett rám nézni, és megrémült tőle, és el is lökött magától. And then while walking more, he says, I feel like someone is scratching my back really hard. És ahogy mentünk tovább, azt mondta, hogy úgy érzem, mint hogyha valami karcolná, vagy karmolná hátamat olyan erővel. We took a look at his back. It was me and one other friend, and there was 3 scratch marks, and the weirdest part is there was smoke coming out of it, which scared us. Wow. Ahogy megnéztük egy másik barátommal a hátát, felfedeztünk 3 elég nagy karmolás nyomot, és ami nagyon érdekes volt ezekben a karmolás nyomokban, hogy füst is jött ki belőle. So my other friend, he got so afraid that he just ran away from us. He went to his house. Igen, az a másik barátom, akivel megnéztük, ő annyira megijedt, hogy hazarohant. And then I went to my house, but I was curious about it, about the Ouija board, so I wanted to do more. Én is hazamentem, és viszont bennem maradt egy kíváncsiság így a Ouija boarddal, ezzel a táblával kapcsolatban, és azt éreztem, hogy ezt akarom még csinálni. So when I got home, I looked some of the rules about it, and it says that you always have to say goodbye, and the spirit has to also say goodbye. Otherwise, it's an open door to demonic world. Igen, ahogy hazaértem, utána jártam a szabályoknak, és kiderült, hogy amikor el kell köszönni ezektől a szellemektől, hogy azt kell kimondani, hogy viszontlátásra, és a szellemnek is el kell köszönnie, ahogy végeztek a beszélgetéssel, különben ez egy nyitott ajtó marad a démonvilág számára. So I called my cousin on Skype, and I told him, okay, like, we did not say goodbye, and I want to do it again. So just watch in the camera, like behind me, if something moves, if there's any movement while I do the Ouija board. Úgyhogy fel is hívtam az unokatesomat, és mondtam, hogy ez a szabály, hogy el kell köszönni, de ezt mi nem tettük meg, és hogy én újra akarom ezt csinálni, és Skype-on keresztül mondtam a barátomnak, hogy miközben csinálom, figyeljen mögém, hogy nem mozogja valami. So I started to ask questions, and then I asked the spirit to do a noise, and a door, like not the door, the key to the door, it just went out of its place and dropped to the ground. Szóval elkezdtem kérdezgetni tőle, és kulcsukból egyszer csak kijött a kulcs, és a kulcsommal együtt leesett. But I didn't see that one because it was like away, like it's in the room area, and I was outside in the living room. So I asked for something closer by that I can see. Ugye hallottam ezt, de nem láttam konkrétan, mert ez egy másik szobában volt, úgyhogy megkértem, hogy csinálj meg még egyszer úgy közelebb legyen, és hogy láthassam is. So it did the same thing with the keys, but this time to the front door where I could see it, and I got really scared and I ran away without closing the session, saying goodbye again. Szóval ezúttal megtörtént még egyszer, de most már egy olyan ajtóval, amire ráláttam, és kijött a kulcs, leesett a földre, én pedig ismét megrémültem, elszaladtam, úgy, hogy ezúttal sem köszöntem el. So I went to my mother, we had a store down the street,
and told her what happened. So she called the pastor to bless the house, to pray. Elszaladtam az anyukámnak a boltjába, ahol ő dolgozott, elmondtam neki mindent, és ő pedig mondta, hogy akkor hívjuk a pásztort, hogy áldja meg a házunkat. But then again, I got more curious about it, so I kept doing the sessions every day. I talked to spirits, and one night I asked for another sign, like another noise. Szóval meg is történt ez az áldás, de mindezek ellenére ugyanúgy folytattam ezt a gyakorlatot, minden nap beszélgettem szellemekkel, és egyik nap újra megkértem a szellemet, hogy adjon nekem egy jelet, és ezúttal egy hangot. So every time I asked for a noise, I didn't hear it, but my dad in the living room heard bottles rolling on the ground, on the balcony. Szóval én ugyan nem hallottam ezeket a hangokat, viszont az apukám hallotta, hogy mint hogyha ilyen üvegek gurulnának kint az erkélyen. When he goes outside, there is nothing on the balcony except a bird cage, like the birds. És apukám kiment az erkélyre, de semmi más nem volt, ott csak egy madárkalatka. And every time he goes out to check the noise, when he closes the door, he hears an old man laughing, like it's mocking him. Minden alkalommal, amikor kiment, megnézte, hogy van ott valami semmi, becsukta az ajtót és hallotta egy ilyen öreg embernek a kacaráfő nevetését, aki egy ilyen gúnyolódó nevetést. And after that he comes to my room and he says, okay, what are you doing? Like, ezután jött oda az én szobámhoz, és kérdezte, hogy hát te meg mit csinálsz? And I say, oh, just the Ouija board talking to some friends. Én megmondtam, hogy csak a táblán beszélek egy baráttal. So I said, okay, like, never do it again because I just witnessed that, which I cannot explain. Úgyhogy mondta nekem, hogy hát akkor légy szíves, soha többet ne csináld, mert most tapasztaltam ezt meg, és akkor elmondta, hogy mi volt. So, of course, I didn't listen, so I kept Természetesen doing nem it. hallgattam erre, hanem folytattam ezt a But gyakorlatot. from that day on, every night I sleep, I wake up the next day with so many scratches anywhere on my body, so like... Ezek után, ahogy mondtam, folytattam a gyakorlatot, és minden reggel, amikor fölébredtem, akkor karmolás nyomok voltak rajtam. And my parents thought that I'm joking just to scare them, but there was scratches on my back where like I cannot reach that far. Szüleim először azt gondolták, hogy gúnytűzök belőlük, de olyan helyen is megjelentek karmolások a hátamon például, ahol nem érhettem volna el én magam sem. And then it got worse when I started to actually see figures, like shadows in the house. Ezután még rosszabbra fordult, mert elkezdtem alakokat, árnyakat látni a házban. And whenever I hear my mom praying, I start to mock her. Like whatever she says, I repeat in sarcastic way. És amikor hallottam az anyukámat imádkozni, akkor gúnyolódtam rajta. Bármit mondott, azt én megismételtem egy szarkasztikus módon. And after that, she had like a conference in Jordan with a church. Ezután vett részt az anyukám, ha jól tudom, Jordániában egy konferencián, egy gyülekezetben. And she met with a woman who's been fasting for 40 days for people who drifted away from God. És itt találkozott egy nővel, aki kiderült már 40 napja böjtölt, olyan fiatalokért, akik eltávolodtak Istentől. And she doesn't know my mom or anything about her, but she came straight to her and told her that
I feel like you have a son who drifted away from God. És nem is ismerte az anyukámat, de egyenesen oda ment hozzá, és azt mondta, hogy neked van egy fiad, aki eltávolodott az Úrtól. And she said that she's been fasting for them for 40 days, for people like that. And don't worry, because he's gonna come back. És mondta, hogy hát érte is bőjtölte már 40 napja, és hogy ne féljél, ne aggódjál, mert vissza fog térni. And when my mother returned from Jordan, I was way worse because in my head, I don't know if it's true or not, but the shadow that I was seeing was Lucifer. És az én sorom azóta csak rosszabbra fordult, mire az anyukám hazaért Jordániából, és azért is, mert azt hiszem, hogy az árny, akivel én rendszeresen találkoztam, azt Lucifernek hívták. And when she got back home, she told me, okay, so tomorrow you will come with us to church on Sunday. Mondta is nekem anyukám, hogy hazaért, hogy rendben, holnap reggel, vasárnap jössz velünk gyülekezetbe. And I looked to my side, which was no one that she could see. But én pedig oldalra néztem. I replied, yes, we will join you, me and Lucifer. Oldalra néztem, és mondtam az anyukámnak, hogy rendben, akkor csatlakozunk holnap, megyünk gyülekezetbe én és Lucifer. Így oldalra néztem, az anyukám nem látott ott senkit. So she didn't want to talk too much about what I said, so she just said, okay. Nem akart ennek a részleteibe belemenni, úgyhogy csak annyit mondott, hogy okay. And the next day we woke up and we got in the car to go to church, and the whole time in the car I see the shadow or whatever is sitting right next to me. Szóval másnap reggel beültünk a kocsiba, elindultunk a gyülekezet felé, és az egész úton láttam ezt az árnyat, vagy mit, ahogy ott ült mellettem. And yeah, it just like back in that time it made me feel so confident, like that it's there next to me. Ebben az időben ez inkább egy magabiztosságot adott nekem, hogy ő ott van mellettem. But as soon as we walked into church, I felt like he was pushed away from the door where he did not enter the church. De amikor odaértünk, akkor ő csak éreztem, hogy nem tud bejönni. And I got scared because it was the first time in a long time that I don't see him there. És megjettem, mert sok ideje ez volt az első alkalom, hogy nem láttam őt magam mellett. So I opened the door to look for him, to see if he's still standing there. But yeah, my mom, she called me back inside. She's like, what are you doing? Just come in. Szóval elindultam kifelé, és újra megnéztem az ajtón kívül, hogy ott van-e még. Az anyukám pedig ő mondta, hogy mit csinálsz, gyere vissza. So I walk in and I sit down and I'm just confused the whole time what they're doing, worship music. Szóval visszasétáltam, leültem, és eléggé kényelmetlenül éreztem magamat. Végig, ahogy ment a dicsőítés. And during the speech of the pastor, he said that I feel like there is someone in church who's battling with the demonic world. És a pásztor megemlítette a szavaiban, a tanításában, hogy úgy érzi, hogy van itt közöttünk valaki, aki a démon világgal küzd. And I didn't think twice because he asked like, okay, if there's a person like that, walk to the front.
azt mondta, hogy ha van itt valaki, aki ebben van, akkor jöjjön előre, és én nem gondoltam át kétszer, hogy megyek el. So I remember walking, like, I remember that I stood up. I don't remember moving at all over there, but I woke up in the middle of the altar with many people surrounding me, and they were praying. Az utolsó dolog, amire emlékszem, hogy felálltam a helyemről, arra már nem igazán, hogy elindulok és mozgásba vagyok. A következő dolog, amire emlékszem, hogy ott feküdtem elől, és egy jó pár ember körülvett engem, és imádkozott értem. So I got really, like, I knew I was saved, but I was also really scared at the same time, because nothing ever happened to me like that before. Tudtam, hogy megszabadultam, de ugyanakkor meg féltem is, mert soha nem történt még ilyesmi velem. Yeah, since then, like, since that day, I believe that, okay, like, there is nothing else that could have saved me, basically. Yeah. Azóta is tudom, hogy semmi más, senki más nem mentetett volna, nem szabadított meg volna ebből a rabságból. And I did the whole thing with the Ouija board was just to connect with my grandmother, but I never did from the Ouija board. Az egész dolog arra ment ki, az én szándékom az volt, hogy kapcsolódni tudjak a halott nagymamámhoz, a halott nagymamám lelkéhez, ezzel a Ouija táblával, de ez soha nem történt meg igazából. So since that day I did not really touch a Ouija board or like not believe in God, because He's the one that saved me in my head. That's what I believe. So attól a naptól kezdve nem nyúltam ilyen táblához, és attól a naptól kezdve hiszek Istenbe, mert tudom, hogy ő szabadított meg engem, és ő tisztította ki az elmémet. that was the testimony. Ez volt a bizonyságom. So you can tell me about the testimony of the car. Yeah, so that was in the new year, 1st of January. Which year? And I think it was also 2014. Szóval 2014 új évekor január 1-én történt. But yeah, we took a trip to Jericho, and Jerikóba utaztunk. we spent a day in Jericho, and then on the way home everyone was tired because of the new year last night and driving all day. Szóval Jerikóban töltöttük be az új évet, egész napot, és utána este későn indultunk haza, és mindenki nagyon álmos volt, mert elég hosszú volt a napunk. So me and my two sisters, we fell asleep, and my mom fell asleep as well. And my dad was driving, he fell asleep. Két húgommal és az anyukámmal együtt elaludtunk, és az apukám is elaludt vezetés közben. And the roads in Jericho, there's like a lot of curves in them, so A jerikói úton rengeteg kanyar van. so yeah, you really need to be awake to drive in that street. Szóval szükséges, hogy ébren legyen az ember, miközben arra felé vezet. And well, the first shock miracle, I call it, which is my mom. She never wakes up in the car, so she's always sleeping until we arrive. Szóval az első vicc az egészben, hogy az anyukám soha nem ébredt föl, amikor autóban alszik, hanem mindig csak akkor, amikor megérkeztünk és megállunk. So she was the first one to wake up and see my dad sleeping while driving. Az anyukám ébredt fel először, és észrevette, hogy
apukám úgy vezet, hogy elaludt közben. And when she woke him up, we stopped on the side of the road for a bit. Felébresztette, és félreálltunk az út mentén kicsit. And we realized that we were actually pretty close. Like we exited Jericho, we exited other cities, and we were like 15 minutes away from Nazareth. Félreálltunk, és akkor realizáltuk, hogy azért elég hosszú utat tettünk meg így. Már rég elhagytuk Jerikót, elhagytunk már más városokat is, és már majdnem 15 percére vagyunk csak Názárettől. So my mom says that there is a meeting at church, and we could actually arrive if you like. Anyukám mondta, hogy pont kezdődik nem sokára egy gyülekezeti alkalom, úgyhogy még odaérhetünk, vagy beugorhatunk, hogyha. So that's what we did. We went to church, and my dad spoke his testimony. Úgyhogy egyből tényleg a gyülekezetbe mentünk, és az apukám ottan is meg is osztotta ezt a megtapasztalást. But yeah, until today, like I know it's miracle, but at the same time I don't know how it happened. Like how can a car, like it's not a Tesla, it's just a Seat Ibiza. Szóval attól a naptól kezdve ezt tudom, hogy ez egy csoda volt. Nem tudom, hogy történt, mivel én aludtam, és a mi autónk az nem egy Tesla, hanem egy Seat Ibiza. Yeah, that's the whole story of the car. Úgyhogy ez az autónak a története.